reggelt mindenkinek! Amint látjátok, ma az időjárás nem túl kedvező, hiszen esik az eső, épp ezért ma egy olyan programot választottam, amit fedett területen lehet megnézni. Itt az Excel központban. A képregénykonferencia olyan esemény, amely elsősorban a képregényekre és a képregény kultúrára összpontosít, és amelyen a képregényrajongók összegyűlnek, hogy találkozzanak alkotókkal, szakértőkkel és egymással. Az első komikont a 18 éves Philip Clark szervezte, és 1968. augusztus 30 és szeptember 2-a között került megrendezésre az angliai Birminghamben. Clark 111 fontot fizetett a saját pénzéből, hogy kibérelje a show helyszínét, a Midland Hotelt. A komikonok ma már nem a szuperhősöket szerető rajongók összejövetelei, hanem a képregények, a sci-fi és a geek popkultúra rajongóinak befogadó ünnepe. Minden korosztály számára kínálnak lehetőséget művészekkel, színészekkel és alkotókkal való találkozásra. Lehetőséget kínálnak arra is, hogy exkluzív játékokat, ritka árukat és gyűjthető akciófigurákat vásárolj. Az MCM London Comic-Con, korábbi nevén filmek, képregények és média kiállítás Londonban egy fikciós rajongói találkozó, amelyet London Borough of Newhamben rendeznek meg évente kétszer, általában május és október utolsó hétvégéjén. A találkozó elsősorban az Egyesült Királyságból, az Egyesült Államokból, Japánból, Dél-Koreából, Franciaországból, Olaszországból és számos más országból származó videójátékokra, sci-fi-ra, cosplayre és népszerű médiára összpontosít. A cosplay vagy a jelmezes játék minden MCM Comic-Con fontos része. A gyerekek és a felnőttek egyaránt beöltöznek, hogy kifejezzék szeretetüket kedvenc karaktereik iránt.
kultúra az a hely, ahol a kíváncsiak valami újat tanulhatnak. Kipróbálható a mangarajzolás, az origami hajtogatás, részt lehet venni harcművészeti bemutatón, és a hagyományos táncrajongói is találnak helyet maguknak. Itt megkóstolható az onigiri, a japán háromszög alakú rizsgolyó, a lumpia, avagy a tavaszi tekercs, és az udon tésztáktól kezdve az ízletes taiyakiig, ami egy japán hal alakú sütemény vörös babbal töltve, a bolyhos bao buns és a bablu teáig minden. Vigyázat, forró! A RetroZone a konzolos játékok kedvelőinek ad lehetőséget nosztalgia játékokat kipróbálni. Akár gyermekkorod játékait játszod, akár először találkozol ezekkel a játékokkal, mindenképpen kellemes szórakozást nyújtanak. A számos kiállító mellett megtalálhatók a bemutatók, és lehet foglalni helyet neves művészekkel való találkozásra, közös fotókészítésre is. Az igazi rajongók akár tetoválást is készítettetnek maguknak a helyszínen lévő tetováló művészekkel.
cosplay bajnokságokon, a világszerte megtartott rendezvényeken kiválasztott cosplayerek hihetetlen kézzel készített jelmezeikkel és lenyűgöző színpadi prezentációikkal lépnek fel. A nagy színpadon lehetőséget adnak a cosplayereknek, hogy bemutassák kézzel készített jelmezeiket, és a legjobb jelmezek díjazásban részesülnek.
biztos, hogy a Comic-Con igazi szórakozást nyújt minden korosztály számára. Ha tetszett a videóm, iratkozz fel a csatornámra, és tarts velem legközelebb is. Sziasztok! And unfortunately, that brings us to the end of MCM Comic Con London 2022.